Tisztelt gyászoló család, tisztelt elnök urak, tisztelt gyászoló gyülekezet. Azt reméltem, hogy ez a nap nagyon sokára jön el. Nagyon soká kellett volna eljönnie. Mégis itt állunk, és megtisztelő, nagyon szomorú feladatomnak teszek eleget. Pásztor István hosszú szakmai és közéleti tevékenységéből számos megbízatását, feladatát, érdemét fel tudjuk sorolni, azonban senki ne vegye zokon, ő mindenek előtt a Vajdasági Magyar Szövetség elnöke volt. Sorrendben a harmadik, egyben a leghosszabban regnáló szolgáló elnöke. 16 év, mely alatt neve és a párt neve egyé forrott. Saját maga úgy fogalmazta ezt meg nekünk, nem érhet nagyobb kegy egy kisebbségi, vajdasági magyar politikust, mint sem a VMS elnöke lehessen. Nem csak mondta ezt, így is gondolta, így is érezte. Különben nem vállalta volna, hogy ötödjére és a párt élére jelöljük. Büszke volt erre a megbízatásra, és büszke volt a párt mind a 13 000 tagjára. Tudom, mert sokszor elmondta. De engedje meg, elnök úr, hogy tovább menjek. Különös kegy és büszkeség a VMS politikai közössége, de az egész vajdasági magyar közösség számára, hogy a pártelnökét 16 éven keresztül Pásztor Istvánnak hívták. Időt, energiát, önmagát nem sajnálva, alázattal szolgálta közösségét. Nincs az a közösség, ahol ne járt volna. Mindenhol személyesen ismerte az embereket, szeretettel várták, és örömmel ment. Nem hiszem, hogy van olyan ember, aki többször fölszántotta volna a vajdasági rónaságot, mint ön, elnök úr. Aki egy hétvégén 8 rendezvényen is megjelent, méltán vívta ki a közösség megbecsülését. Mindenkit meghallgatott, mindenkinek segített, amiben tudott. Nem ismert veszett ügyet, mindig a megoldásokat kereste. A részvétnyilvánítások és emlékezések vége láthatatlan sorában sok jelzőt hallhattunk róla. Erős vezető, kimért, bölcs, éleslátó, jó stratéga. És talán a legtöbbet hangoztatott. Bátor. Nem véletlenül. Hatalmas bátorság kellett hozzá, hogy 2007-ben átvegye a mélyponton és lejtmenetben lévő Vajdasági Magyar Szövetséget. Rengeteg bizonytalansággal és sok kockázattal nézett szembe. Elnök úr azonban sohasem a kényelmet kereste. Ha könnyű lenne, minden hülye csinálná. Elnézést a szóhasználatért, de klasszikus, csak pontosan. Ezt mondta számtalanszor. Kitartó munkával egybekovácsolta nem csak a pártot, hanem az egész vajdasági magyar közösséget, amelyért a szószoros értelmében utolsó napjáig harcolt. Az életét adta a közösségért. Pásztor István a határon túli vezetők közül elsőként értette meg, hogy a közösség érdekét az szolgálja, ha egyszerre alakít ki egységes érdekképviseletet, együttműködik és jó viszonyt ápol az anyaországgal és azzal az országgal is, ahol élünk. Nem csak értette, cselekedte is, hiszen nem csak a szavak, de a tettek embere volt. Bátran kezdeményezett, nyúlt kényes témákhoz, a legkeskenyebb mesdjén sétált végig, és az előttem szóló urak között hidat képezve, velük együtt megteremtette a szerb-magyar történelmi megbékélést. Ki mert volna erre gondolni azokban az években, amikor mindennaposak voltak a nemzeteink közötti konfliktusok. Nem kisebb bátorság kellett ahhoz is, hogy kisebbségi pártvezetőként gazdaságfejlesztéssel foglalkozzon. Az első pillanattól célul tűzte ki ezt, és nem adta fel még az államból lehetőséget, a lehetőségből pedig valóságot nem kovácsolt. Újra elsőként a Kárpát-medencében, céltudatosan, de nem hivalkodva. Nem volt az életünk forgatókönyvébe beleírva. Mi írtunk bele, mondta. Ön írta bele, elnök úr. A saját közössége érdekében, de másoknak is segítve. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint a napokban megszólaló, és a ma itt jelenlévő magasrangú tiszteletadók sora, és hogy ma itt van minden határon túli magyar lakta régió vezetője a Kárpát-medencéből. Óriási a hagyatéka, csodálatra méltó az életműve. Beírta a nevét az egyetemes magyarság, a szerb-magyar szomszédság történelmébe. Az én VMS-es életem gyakorlatilag egybeesik Pásztor István elnöki időszakával. Jóságos, de szigorú tanítót,
Példamutató és bölcs vezetőt ismertem meg. Politikai tanításai közül örökre őrzöm, amit a bizalomról mondott. Bármely irányból indulunk is el, ha megbeszéltük, hogy a sarkon találkozunk, akkor mikor én odaérek, akkor te kell, hogy szembe jöjjél, különben baj van. Így működtünk, így kell működjünk. Mérhetetlen öröm számomra, hogy az idei tusványos forgatagából kiszagadva együtt látogathattuk meg gyimesi csángó testvéreinket, ellátogathattunk az 1000 éves határhoz, megkóstolhattuk Zsuzsika tyúkhúslevesét, túrázhattunk az apahavasokban. És terveztük a moldvai csángók meglátogatását, kopjafaállítást a Nyergestetőn, és nem csak ezt. Határon átnyúló projekteket, a gazdaságfejlesztés kiértékelését és további tervezését, turizmus fellendítését, a vállalkozói közösség további erősítését, a párt építését, a választások sikeres abszolválását. Október 30-án a döbbenet, a részvét, az együttérzés lett úrrá a rohanáson. Elnökünk visszaadta lelkét a teremtőjének. Ha tanács kell, már nem hallhatjuk azt a mély, megnyugtató hangot. Nekünk kell megtalálni a helyes irányt. Ezentúl mindent úgy teszünk, és úgy viselkedünk, hogyha elnök úr fentről ránk néz, mosolyoghasson. Büszke lehessen ránk. Elnök úr, köszönünk mindent. Arany János soraiba keresve a vigaszt, egy volt közös, szent vigaszunk, a lélek él, találkozunk. Találkozunk, elnök úr.